Ez egy elmetrükk, amivel gyorsabban elalszol. És ha érdekelnek az okos tippek, javaslom, hogy nyomj egy követést. Ez egy egyszerű technika, ha gyorsabban és mélyebben szeretnél elaludni. Mondhatjuk egyfajta mentális lemezlovas trükknek is. Amikor el szeretnél aludni, válasz egy szót, mondjuk tükör, és bontsd betűkre. Tükör. Most minden betűhöz keres minél több szót, ami azzal kezdődik. T. Tó, tánc, titok. Ü, ügy, üveg, üzenet. K. Kapu, kard, kék. És így tovább, amíg a szó végére nem érsz. De ezen a ponton már valószínűleg elaludtál. Ha mégis ébren vagy, akkor válasz egy új szót, és kezd újra. Ezzel a technikával te leszel a saját gondolataid DJ-je, és nem engeded, hogy más keverje a gondolatokat a te elméd keverőpultján. Ha hasznosnak találod, akkor örülök, ha nyomsz egy lájkot, nyugodtan mentsd is el ezt a videót, és ha szükséged lesz rá, jusson eszedbe,